Kerepesen a Rúz rokonság nevében Balog István és neje Kökény Éva hívta ünneplésre a város lakosságát a Szabadságúti egykori Rúzház falán elhelyezett emléktáblához. Itt Balog István, Rúz Eleonóra veje köszöntötte a résztvevőket. Sokkal többet érdemelne az az ember, az a Petőfi Sándor, mert itt, kérem, vannak leszármazottai. Még van egy, akinek talán a fülbe eljut a mikrofon hangján az üdvözletünk, az ünnepünk megtartása, aki szerepel a emléktáblán. Fepesváriné, Kökény Eleonóra. Nem tud eljönni, mert sajnos bejárás problémája van, de üdvözletét küldi mindenkinek. A leszármazottak közül Rémi Ilonka néni mondott verset. Hogyha minden rabszolga nép, jármát megunva síkra lép, pirosló arccal és piros zászlókkal, és a zászlókon eme szent jelszóval világszabadság, és ezt elharsogják. Elharsogják kelettől nyugatig, és a zsarnokság vélük megütközik. Ott essem elén, a harc mezején, ott folyjon ki ifjúi vérem szívemből, s hajkam örömteli végszava zendül, hadd nyelje el azt az acéli zörej, a trombita hangja s az ágyú dörej. S hol testemen át fújó paripák száguldjanak a végső diadarra. S ha eljön majd a nagy temetési nap, hol ünnepélyes hangzenével és fátyolos zászló kíséretével a hősöket egy közös sírnak adják, kik értet haltak, szent világszabadság. Majd az ifjúság következett, köztük Springer Dani és Kriszti. Talpra magyar, hí a haza! Itt az idő, most vagy soha? Rabok legyünk, vagy szabadok? Ez a kérdés, válasszatok! A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Rabok voltunk mostanáig. Kárhozottak ősapáink. Kik szabadon éltek, haltak. Szolgaföldben nem nyughatnak. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Se honnai bitang ember. Ki most, ha kell, halni nem mer. Kinek drágább rongy élete, mint a haza becsülete. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Fényesebb a láncnál a kard, jobban ékesíti a kard. És mi mégis láncot hordunk. Ide veled, régi kardunk. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyar név megint szép lesz. Méltó régi nagy híréhez. Mit ránk kentek a századok. Lemossuk a gyalázatot. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Hol sírjaink dombarulnak. Unokáink leborulnak. És áldó imádság mellett. Mondják el szent neveinket. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Toldi Tamás a Föltámadott a tenger, Kornyi Larissa pedig a Patópál című verset adta elő. Fellépett a Lila Akác népdalkör is. Nehéz a rézájuk, felszántja a hegyet, völgyet, édes rózsám a hazáért, el kell válnom tőled. A rendezvény koszorúzással zárult. Német önkormányzat a Stamplis-Rugnal érdett Szász Jutka és Burger István.